Restaurálás művészete címmel nyílt kiállítás Hargita megye tanácsa Megyeháza galériájában. A tárlaton magyar restaurátorok munkái tekinthetők meg plakátkiállításon. A Megyeháza galéria a jelenlegi állomása a Restaurálás művészete című vándorkiállításnak, amelyet a budapesti Pro Arte et Natura Alapítvány, a Magyar Restaurátorok Egyesülete, Hargita megye tanácsa és az alintézményeként működő Gyergyószárhegyi Kulturális és Művészeti Központ jóvoltából a Kárpát-medence számos települése után Csíkszeredában is megtekinthetnek az érdeklődők március 16-áig. A kiállított posztereken 28 jelentős, eddig megvalósult restaurátori feladatot ismerhetnek meg a látogatók, amelyek között az Erdélyben létrejött munkák is láthatók. A pénteki március 4-i megnyitón Cimbalmos Attila, a Gyergyószárhegyi Kulturális és Művészeti Központ menedzsere köszöntőjében örömét fejezte ki, hogy többek között Pozsony, Kassa és Szófia után Csíkszeredában is megtekinthető a restaurátorok munkássága, ugyanakkor kiemelte, a kiállítás célja, hogy Székelyföldön is bemutassa, felhívja a döntéshozók és mindenki figyelmét a kulturális értékeink tovább örökítésének a fontosságára. Ez a Magyar Restaurátor Kamarának egy poszter kiállítása, ami az elmúlt 10-15 év jelentősebb magyarországi, és nem csak magyarországi, hanem kárpát-medencei, elsősorban magyar vonatkozású műemlékeken vagy műtárgyakon végzett restaurálásoknak egy kis villanásnyi bemutatója, egy kis ízelítő abból a nagyon széles körű tevékenységből, ami az elmúlt időszakban történt. A célja az, hogy itt ez már a sokadik állomása itt Csíkszeredában, mert ez az anyag, ez már bemutatták Szófiába, Újvidéken, tehát a Kárpát-medence számos pontján, Kassában, Félvidék, tehát itt most először van Erdélyben. Hát elsősorban az a célja, hogy a Magyar Restaurátor Kamarának, Egyesületnek a bemutatkozása, illetve hogy azokat a jelentősebb magyarországi, illetve hazai, erdélyi vonatkozású műemlékekbe kapjuk egy kis betekintést, hogy milyen szakmai munka folyik valójában, milyen jelentős tudást igényel, restaurátori tudást igényel egy nagyon jelentős történelmi örökségünknek a megóvása. Báró Liptai Antal, a Pro Arte et Natura Alapítvány alapítója kitüntetésnek nevezte, hogy Csíkszeredában jelen lehet, mint alapító, kötelességnek és nagy felelősségnek nevezte, hogy a vándorkiállítás során is méltathatják a székelyföldi tehetségeket. Ezt követően a székelyudvarhelyi Ferenc Zoltán átvehette a Pán Alapítvány elnökségét Szentkirályi Miklóstól, aki egyben a Magyar Restaurátorok Egyesületének elnöke is, mint az alapítvány tiszteletbeli elnöke, tovább segíti majd az alapítvány munkáját. Borboly Csaba, Hargita megye tanácsának elnöke és a kiállítás védnöke örömének adott hangot, hogy az alapítvány a Megyeháza galériát megtiszteli kiállításával. Külön köszönetet mondott Liptai Antalnak és Liptai Erzsébetnek, elmondása szerint a Gyergyószárhegyi Lázár kastély többségi tulajdonosának jelenléte a Megyeházán üzenetértékkel bír. A Liptai család mecenatúrája, értékteremtő erőfeszítései tiszteletet, elismerést érdemelnek. Bízom benne, hogy az ehhez hasonló kiállításokat, eseményeket a Lázár kastélyban is megtekinthetjük, hangsúlyozta a megyeelnök. Cimbalmos Attila beszámolója szerint Csíkszeredát követően a kiállítás megtekinthető lesz Olasztelken, Sepsiszentgyörgyön, Marosvásárhelyen és Temesváron is.